Erre való szevasztok itt Döcibá, és nyomjuk tovább a kaminyonozást. Na nézzük, hol is tartottunk, mondjuk fogalmam sincs, nem is érdekel, na. Szerezünk melódiát, na. Hát mondjuk innen hova francba lehet menni. Jó van, már lebász, hogy már fasz, na, jó. Na szóval, ez a legjobb cucc. Hova megyek? Litván, na, az nagyon jó. Mindegy! Hát nekem tök mindegy, mehetünk Litvániába is. Azt a mindegy. Jó, nézzük meg. Ez az. Gyerünk már, gyere, nem érek rá már, itt a monitorit mindenféle marhaságok jönnek, ilyen boldog, trucks, meg ilyen, trucks vagy a szarok vannak, nem érdekel, na. Húzzál már bele! Menni akarok már vele, nem érek rá én erre már. Menni kell, nyomni kell. Na, voltunk Jolikánál, most már menjünk akkor. Megettük a szendvicset, benyomtuk a izét. Jaj, hova kell fordulni kell? Ó, de jó. Várjál, gyerekek, várjatok, nem jó ez így. Jönnek, aztán majd nézhetünk. Nem jó sem. Hát csak senki. Hát mi van? Mi történt? Ufók, mi történt itt? Zombi invázió, vagy azt állom? De engem nem érdekel. Megyek, az kész. Ez az. La. Na mi van, gyerekek? Azt hittétek, mi? Hát én itt elmentem. Úristen. Hát nagyon elszoktam ettől. Atya úristen. Nézzem, hogy megyek 100-al érted, ott amit 1000-rel mennék. Hogy történt már? Az igen! Nyomjám neki. Gyerekek, oda kell. Milyen 6 óra van? Jaj. Jó gyerekek, hát kicsit elszoktam ettől, de mindegy. Nem baj, nem érdekel. Megyek én. Ez az. Ez az, na. Ott egy lublalon. A lublalon. Érted? Vissza az a lublalon. Jó van az embereket. Én megyek 1000-rel, érted? Új. Na, majom. Na most mi lesz, he? Hát vagy jön valaki, vagy nem. Engem nem érdekel. Őzd már meg, Macskajácsi! Maradjál már! Hoppa. Az igen, mentem én. Az igen. A műbb fékeztem. Barom, milyen elsőbségadás, hagyjál már! Ők adjanak nekem elsőbséget. Hát én vagyok az akár kétlen, ők meg senki, érted? Jó, van, kanyarodjunk. Az igen! Hogy megfogtam a cuccos? Na jó, én arra megyek. Engem nem érdekel, hülye gyerek. Én megyek. Valaki jön, akkor fékezzen. Itt én jövök, érted? Easy Rider, öcsém, érted? Easy Rider. Az igen, miért fékeztem, genyau? Ez valami újdonság, ezzel még nem találkoztam. Nézzük csak. Hát mondjuk most nem fékezett, nem baj, nem számít. Kipróbálta, hogy lesz egy nyikorgás, de most nem volt nyikorgás. Na. Baromok. Remélem nem jön senki, mert szájon rugom. Ez az. Hol vagyunk már? Azt se tudom, hol vagyunk, nem is érdekel. Ez az. Mindegy, mutatja, hogy el kell mennem. De én ezt nem értem, figyeljetek már, valami nem stimmel itt. Várjatok már, hát valami kurvára nem stimmel. Most miért mutatja nekem ezt? Hát én ezt nem értem. Miért mutatja ezt nekem? Hát azt hittem, hogy onnan kell vinnem az árut. Valamit elkapcsoltam. De szerintem nem Budapestről kell vennem. Mi ez? Azt mondja neki, hogy el kell mennem kis tartsára, vagy hol faszomba kell menni. Őj, bazd meg. Az igen! Ez az! Wow! Na jó vagy, gyerekek. Hát mi ez a hülyeség? Hát ez baromság volt. Na, ez baromság. Itt valami nem stimmel, gyerekek. Itt kurvára nem. Vagy nézzem, ez mi volt ez? Mit kellett itt?
Szerintem nem is vettem fel sem. Ja, hülye vagyok, mit kapcsolgatok itt? Ezt, na adjál már, hülye gyerek! Mi ez? Valami nem stimmel. Ja, fácot csináltam én. Ja, hogy ide kellene mennem, de én itt akartam. Ó, gyerekek, jó van. Hát ezt most itt hagyjuk, jó? Hát ez... Mi ez a marhaság, érted? Ez hülyeség. Ezt a hülye... Álljál már le! Ja, bocs. Azt mondja, hogy... Igen... Ez mi volt ez? Új, gyerekek. Ez biztos, hogy nem. Ez mikor volt? 1928-ban, nem? Új. Na most mi lesz? Hát ez biztos, hogy nem ez volt. Ez már mikor volt? Új. Ez volt a... Új. Nem lett éve? Az a nyájadat. Mindegy, nem érdekes. Újra kezdjük. Leszarom, nem érdekel. Fászomba. És most ja, de mi ez? Milyen hol vagyok én, nem vagyok én? Én azt mondtam, hogy itt legyek, nem? Utazás megerősítve. Miről beszélsz, te hülye gyerek? Na, akkor még egyszer. Azt mondja nekem. Na most, ne hülyéskedjél. Budipestről kérek. Itt a Budapest, nagyszerű. Ja, mindjárt más dolgok jönnek, ja persze. Marosvásárhelyre. Galacra. Hát akkor inkább Marosvásárhelyre. Barom vagy te? Malackába nem megyek, vagy hova akarod menni? Galac. Ez ugyanaz. Ezt a szart, hát mi történik itt? Jó van, nem érdekel, megyek akkor Marosvásárhelyre. Tesókákhoz elmegyünk, érted? Elmegyünk az erdélyi tesókákhoz, na. Hát ez durva volt, tudom. Hát ez van. Ez a sörike hatása. Na menjünk már, mert elég adtad a hülye izé, nem butogass nekem ezt a képet, nem érdekel engem. Na, húzzál már bele, de nagyon gyorsan húzzál bele. Nem érek én erre rá, ez az, na. Na most aztán ne szórakozz, most tényleg már vicces bolondozol, na. Aha, jó van, legalább most odáig kell menni, jó, most másik fele kell menni. Egy. Itt most szépen kimegyünk, mert úgyse jön senki. Úgy, na. Ez az. Hát szemből pont jöttek, de ezt leszarom. Na mennyi? Ez az. Ó, baszki. Piros. Na, jó van, na. Jó van, én itt megállok, leszarom. La. Na várjatok, van itt valami egy kis gond. Várj csak egy picit, egy pöppet. Hol van az izé? Már elfelejtettem. Hol? Itt a rádió. Na, megy a rádió? Miért nem megy a rádió? Vagy hogy kell indítani? Már nem értem, de hol van ez a izé? Hol a play? Ez nem az? Ja, ez a play. A faszomba már. Jó van, már azt hittem, hogy nem tudtam, na. És ez mi itt? Ez a izé, hogy össze-vissza adja a cuccost, jó? Na, akkor menjünk vissza. Na, jó van már, tökönbe már az egészen. Ja, nem, jó, de vehetek, jó van, na. Érzem már, a majom, hogy izé jött mögöttem, barom. Na, ez az, gyorsan elhúzunk. Menjek a szarokkal. Úgyse jön senki utánam. Jó van, tétéréré. Jó van, ne dalolj már itt nekem, hülye gyerek. Na, úristen, el kell fordulni, várjál. Kicsit fékezünk, kigurulunk itt a zöldbe, jó. Jelzzük, hogy elfordulunk, amúgy senkit nem érdekel. Nyomunk egy gázfröst, így. Gyereket beszopatjuk. Jó van, na. Megint nyomunk egy pöppet kis féket. Aztán ráfordulunk erre a szörnyű szar kapura. Mi a tököm? Az itt a kapcsi rendszerbe, érted? Ja, ökör kapuk vannak itt. Nézd már meg, hát hol vagyunk? Ó, na. Mit tudom én, mit kell nyomni? Azt mondja, hogy szerez pénzt anyádnak. Na. Jó van, oké. Na. Jó van, már megyek már, hülye gyerek. Azt nem tudom, hova kell menni. Ja, fászak, mit képzelsz, hogy ki vagyok én? Én mindent tudok, marharépa. Látom én, hogy itt van.
Itt van, azt szerintem látom. Hülye. Na. Mi van már? Ma még elindult, barom? Ez az. Mi van? Ennyi? Barom. Na! Hát és akkor ennyit erről. Ja, hogy már mehetek is. Hát meg hülye gyerek. Na! Várj, vegyed a gumibugyi zene, várj meg. Öcsém. Mint a izé lenne a alma együttesre, hogy tekem tudja mi. Itt a kicsi mackó, hozza a finom cukrot. Zabáljatok a gyerekek, hogy menjen a fogatok szerteszét. Ez nem rimmel, de senkit nem érdekel. Na. Jó, szóval visszük a cuccost. Hát a perved meg zöld. Ez annyira... Mit készülsz már, hülye buszos? Hogy készült már, érted? Elkészüljél már, hülye gyerek. Majd utánam, érted? Baromja. Ez az. Tutti-dutta. Szátáretaritátá. Na. Hú, apám. Már régen vezettem. Olyan volt, mint a tegnap lett volna, de egyébként meg nem. Maradjál már, mit izélsz itt, te hülye? Barom. Mit izél nekem itt? Na, ki gyere te, idióta! Dehogy nem, nézd már meg! Nem látod, hogy jövök, te barom? Jó, mindegy. Elsőbségadás kötelező meg smafu, mi? Azt nem tudod, mi hülye gyerek? Na mindegy, leszarom. Húzzunk bele. De tocsmány utak vannak itt, hát Istenem, hát csináljátok már meg. Szóljatok már ennek a Karácsony Gergelynek, vagy nem tudom kinek. Stálóját neki. Csináljátok már meg az utakat, hát hogy néz ez ki? Barom. Jó van, na. Legalább nem jön senki. Hát itt már valaki megcsúszott. Hát ilyen utak nem is csodálom, nézd, össze-vissza mentek itt. Látszik. Baromok. Jó van. Nem tudom, mi történik itt, de azóta, amióta nem vezettem, azóta egy megbolondult minden. Nézd már megint kamerák. Szerinted érdekel, mi? Kérdezzed már, hülye gyerek, hogy érdekel engem. Barom. Na. Nézd már meg, addig összevi. Jó van, őzé már te, idióta barom. Na. Jó, de jó lesz. Ja, benyám az van. Jó, de jó, hogy az jó csináltad, hülye gyerek. Nehogy nekem itt izét csináld a balhét. Szevasz, kollega! Ez az, csak egy piros csikot láttok, ennyi vagyok én. Mellettetek itt, elhúzok, a csókolom. Ajjaj. Bejjebb kell jönni, mert ez a... Ajjaj. Nagyon lassú vagy, kollega! Nem tudod, hogy kell vezetni? Már a répa. Az a kecskarigós kúványádat már. Jobbra, balra, jobbra. Már ott a vetés. Az nem semmi már. Nyírják már érted itt a gabonyát. Ott meg a kis bocikák. Szállvátok? Paraszt bocikák. Jó, van mindegy, menjünk, mert kevés az idő. Hosszú az út. Hova megyek már? Hülye vagyok én? Na, megint, nézd már meg, megint beálltak. Ó, de mit akarod föl? Le akarunk ugorni? Barom. Menjél haza inkább. Töcsköld meg az asszonyt. Barom. Inkább azzal foglalkozzál. Csöcsözd meg, jó, az kész. Szórakozol itt ászod, lefele akarsz ugorni, te marha. Ez meg ki ez a hülye? Te melyik hülye vagy, te barom? Nézd már meg. Faszomba. Akkor innen jövök. Na mi van, marharépák? Nézd meg a zsernyákot. Na mi van, zsernyák? Nem gondoltad, basszeg, én arra nem megyek. Nem fogok bemenni a kettő közé. Fú, gyerekek, ez durva. Ez durva cucc itt.
Azt a minden, nagyon oda kell figyelni, hát ne hülyeskedjetek már. Nézzek a zsernyákot. Oda ne a zsernyákot. Japám. Micsoda? Micsoda? Azt a mindenit. Na mit szólsz hozzá? Na mi van, majom? Nem gondoltad volna, mi? Sokkal finomabban kell vezetni. Mi történt már? Stálóját neki. Nem baj. Dönci már nem szórakozik. Az anyátokat. Micsoda? Majd meglátjátok. Mi, hogy én? Soha. Nem adom fel. Nyomom neki. Na mi van? Jaj! Azt a kurva, bazd meg! Azt a kurva! Jó van. Végig időben észrevettem. Ugye? Vagy nem? Mondjuk leszarom. Ezt a hülyeséget. Pillanatok alatt, érted? Pillanatok alatt, érted? Az a nyájodat. Kurva lezárás. Azt hiszik, hogy engem itt meg tudnak állítani. Hát engem nem. Ja, nem arra akarok menni. Hogy van ez? Elfelejtettem. Jó, hát jön vagy nem jön, leszarom. Majd megáll. Marha répát, nem tudok én menni úgy. Jézusom, mennyi van még hátra. Na, tessék! Kurva cigi. Meg a sör, persze. Nem baj. Az is kell. Érted? Kaminyonnak a benya, nekem meg a söröcske. Na, meg állnak Kurnyikova, itt a kicsoda ez. Annácska, hozza a lóvét, ez az, tudtam én. Kicsit megmozgatja a posóját, és mindjárt dől a lé. Vagy ez nem az? Jaj, a sofőr, jaj, erre szólja magam. Micsoda, Szegeden vagyok? Hát így kell, ezt már nyomom neki, érted? Ezerrel azért. Na nézzük. El kell fordulni. Öcsém, baromok. Hát apám. Jaj, na nézzük. Ja, jó, arra kell fordulni, oké. Na. Jó. Ja, nehogy visszafelé megyek, te hülye! Menjél már! Úristen, gyerekek, valami van ezzel a géppel. Nem baj, legalább ez a hülye hamburgeres genya elment. Kis szar. Na. Hű, apám, volt itt gond. Na mindegy. Tudtam, hogy még egy pohárra meg kellett volna inni. Na mindegy, nem érdekes. Egy fröccsöt be kellett volna nyomni. Ez az, toljad neki. Ez a Franco zene. Oké. Jó, hát így. Micsoda, hülye vagy te? Biztos, bazd meg fogok állni, te fasz. Dehogy fogok megállni, ez barom. Itt meg úgyis nekem van elsősége, szóval cubizolhatnak engem, lecubizol. Eloltak, szemantok, csajok! Láttátok, ott voltak, én láttam. Hát figyelj, gyerek, itt nem jön senki, amúgy meg leszárom. Na jó, van ennyit erről. Nézd meg, ott a Teri néni, fönt lát, szevasz Teri néni! Ott a 16-on, vagy mint a 12-en, vagy mint a 3-on. Ott volt Teri néni. Mi van már, hát is lettünk Szegeden? Hát elég pöcs volt ez a Szeged, na mindegy. Elég kicsi volt. Szerintem az a Kamu Szeged volt, tehát nem is ekkora Szeged. Maradjál már! Szeged sokkal nem. Végül oda keserűk vannak fönt az égen. Azt a rohadt. Hát vagy turulmadár, hát ez a kettő lehet, értitek. Értitek, más nem nagyon. Ez az. De megy az. Jó van, már jön a kollega szembe, már nehogy már itt megcsókelázzam, értitek. Az igen. Na. Jó van, én ma most jelzek, mert úgyis el kell fordulni. Jobbra? De én megyek középen, hülye gyerek, mert az biztos, hogy nem fogok ide. Hát ez hülye, tudjátok mi ezt szar itt befordulni? Jó, így. Csak itt szépen begurulom. Így. Így. Hogy de szép volt. Na jó, nem, de mindegy.
Mi ez a kurva vidék? Ezért kéne menni, sokkal jobb az egy német, francia, azok az utak azok királyok, de ez, öcsém, hol vagyok? Mi ez a tanyavilág gyerekek? Hát ne szórakozatok velem. Én nem elszoktam. Micsoda? Ó, nézd már meg, jó van, menjek már be. 1000 milliárddal megyek mindjárt. Alig megyek tényleg. Jó van már, érted? Nem nagy lág, te hülye, nem nagy lóg, te. De nem is erre van, nem erre van. Hoppá, újabb bevétel. Ez az. Jó van, már lefékezek, mert a kolléga is jön. Ez az. Hát így kell ezt, látjátok? Nem szarozunk. Hát szárnak szarakodunk. Csak semmi szarság. Mi azok vagyunk. Hoppá. Na a buszos, na mi van? Majom. Ez az. És itt már nyomatjuk is. Jön valami? Hát szarom, bázd meg. Jöjjön, nem érdekel. Na. Hát akkor menjünk, kész. Apám. Valahogy be kell rázódni ebbe a vezetésbe, mert kávét is kéne innom már. Mindegy, majd iszok. Ne futyoljál már nekem itt! Persze. De vidám vagy. Majom. Na ez már meg mi a szar? Milyen pászportú? Barom. Hát hova megyek egy pászportú? Ó, de jó. Jó van már. Jó van. Ó, de jó. De nehogy már engedjen, érted? Barom. Mit csinálnak ez? Ide beállt? De hülye vagy. Azt hova menjek te? Faszarcú. Ide. Jó van, ide megyek. Jó van, megyek már, na. Na. Mi van, te igbi sájsze? Ott felnyitja a barom. Ja, hogy oda is jött valaki, jó van. Jó van. Ez az interior. De essék, ez a... Nézi, érted az irataimat, az közben megy a pornó zene. Jó van, menjünk. Őt is elengedték, biztos. Az öncipát nem előzöd meg. Nézzek, hogy jön. Nézd meg! Na mi van, szarházi? Barom. Erre kell menni. Ellenőrizz, anyádat ellenőrizzed te. Barom, jó van, erre megyek. Hülye. Biztos meg fogok állni, mi? Ja, mert nem enged túl, vagy túlenged? Ezt nézd, figyelj, hülye gyerek, nézd meg, anyádat ellenőrizzed. Ja, jó ellenőrizte, barom. Azt mondja, folytatod az utat. Ha majd nem, mi? Majd te majd megmondod, hogy mikor folytassam, meg mikor nem. Na, a fasz meg lehúzta a pénzt. Ha alig van pénzem, te barom. Mindegy. Ja persze, mert vettem kaminyont, ja. Jó, hát most már mindegy. Kellene még felvenni embereket, mert ez így nehéz lesz, Hát, gyere már ide, te hülye elém, te barom! Na jó van. Tudom, le vagy te szárva. Ezt a hülyét. Jó, mindegy, hagyjuk. Nézd meg a kis sárga barom. Már megint egy pornó zene. Nem baj, jó ez nekünk. Kurva anyádat. Annyira elegem van, komolyan. Stálolját neki. Na most mi van? Mi van? Ó, de jó, bazd meg. Fasza. Kurva anyádat, károsodás, te. De menjél már előlem, te barom! Most elment előle, vagy nem? Nem ment el, bazd meg. Na végre, hogy elmentél, te barom. Nézd meg a hülyét! Szerinted? Na mit akarsz, te barom? Persze, majd biztos arra megyek, hülye vagy te? Megtörtem miattatok a gépet, te barom, ilyen hülye. Mi van, hülyes erdák? Szopjál le! Stálóját neki, de ideges vagyok. Faszomba.
komolyan már, ne szórakozzatok velem. Már hülye kolléga nem tud normálisan vezetni. Ezért törő meg az autóval, de a kaminyont, mert parom a állatok itt. Az egész szár, úgy ahogy van. Jó van, ne jelezzél már, te barom. Legalább nem jön senki, de fogadj, nézzek, csak jön ma utánam. Stálóját, az hogy jutott át, te barom? Legalább még 5 óráig ott el van zárva. Csak én mehetek át, te barom. Jó, mindegy. Mindegy, már úgyis Szlovákiában vagyunk. Nem is tudom, hova kell menni. Stálóját neki. Nem is itt Szlovákiában? Hát tudod. Ja, nehogy hülye, Szlovákia. Beszélek itt hülye. Jaj! De marha répa vagyok, hát hogy mennék, már Romániába megyünk. Ó, anyám, de hülye vagyok, Istenem! Jó van már. Bevétel 600, az igen! Peterké, már mit csinálsz? Az igen, az már igen, na. Ezt már szeretem. Hozzátok a lóvét, ezt már szeretem. Ez az, nyomni neki. Ez az. Na, ennyi, kész. Ennyi, gyerekek. Dolgoznak az emberek, azt lóvé megjön. Kész. Bocsánat. Na, de jó. Fasza. Szépen rámegyünk itt a cuccra. Ó, de jó, esik az eső. Fasza. Na, ez az. Hát ez van. Jaj, baszki! Tényleg vigyázni kell, mert esik az eső. Ez a szép lassan. Elmegyünk itt a Jóskapista mellett. Í, anyám, gyerekek! Azért nem egyszerű esőben fordulni. Na mindegy. Hát muszáj lesz így elgurulgatni. 100 környékén. Ez az. Csak nagy kanyar ne legyen, mert akkor lesz nem ulas. Na jó, most már nyomhatom neki. Aztán utálom az esőt. Hideg is, meg nyírkos is, meg lucskos. Mondjuk egy dolgot szeretek, a lucskos, de az nem az eső. A életben. Ez az. Jó, mi van már? Megint mi van itt? Jó van, ide jövök, mert látom, ide kell jönni. Ó, de jó, fékeznem kell, mert a marharépa. Nem látod, hogy 1000 millióval lehet menni? Ja, most már nem. Már 40-nel. Úgy, de utálom ezeket. Jó van, minden, itt is le van zárva. Anyájodat. Na mögöttem meg vannak bolondulva, mondják el, mit csinálod a hülye? Ezt mondom én is, aki előttem vagy, mit csinálod a hülye? Hova megyek már? Bárom. Megint összeükszök a fászomban, mindjárt megyek izébe. Barom. Megyek majd németbe. Meg a franciákhoz. Vagy mit tök mindegy. Arra felé, ott jobbak az utak. Hát itt ilyen vadbarmok vannak, nézd már meg, hát. Jó van, gyerekek, én megyek jobbra, baszki. Ó, te arra mész. Én meg erre megyek. Durva, mi? Durva cucc, erre nem gondoltál volna, barom? Na mi van? Azt hitted, hogy nem erre megyek, mi? Te hülye? Hát ezt beszoptad? Na, még hogy arra menjek. Na nézd, kisütött a nap. Ez az. Ugye eláll az eső. Legalábbis remélem. És nem, újra beborult, de jó. Milyen utak ezek? Hát hol vagyok én? Na mindjárt kiírja, Pucsko, Fracsko, Zavi. Nem. Hát Coszava, nekem tök lehet Coszava. Nekem tök mindegy. Coszava. Mi az jobb? Mint a Pucsko más Kirari? Vagy mit tudom micsoda? Vagy Biskrakova? Marikova? Francikova? Mit tudom én? Ez az. Menjünk már, hát is tálolják ezt a rohadt esőt. Na, megyek itt. Nézze, odané, hogy megy ezerek. Az nem szarozik ott előttem, odané. Azt mondja, hogy na micsoda, 500 millióval megyek én is.
Azt mondja, majd én megmutatom a Döncibának, hogy kell menni. Hát megmutatja, baszki, tényleg, nem szarozik. Jó, hát mindjárt seggébe leszek, azt nézhet. Na, remélem ez a barom nem fog elmenni. Ó, de jó, most még le is fékez a barom. Én is. Milyen csikot húztam? Á, genyába. Na mi van? Na merre megy? Nézzük. Hát nem igazán akarja. De arra megy ő is. Hát én csak begurulok mögé. Persze, elsőbségadás, anyádat, azt. Jó van, hát. Oda nél, hogy beindult az öreg. Hát nem szórakozik. Hát nem tudja egyébként Döncibán megy mögötte, vagy figyeld, ezt nézek mindjárt. Lesz nagy problémája. Hát lehet nekem is, de például szép. Le kell vennem, mert most kell nyomni neki. Na, meg tudlak előzni? Kettsög, vagy fékezhetek. Hát így 70-80, nem, így baszki, ez durva lesz. Csak finoman, jó, van lefékezett. Jó, hát ott nem is érdekel. Az a hülye, Tudom már mi a baj, de nem akarom orvosolni. Hát mindjárt orvosolom, hogyha biztonságos úton fogunk majd közlekedni, mert ez így nagyon nehéz. De megy a DG. Kicsit fékezünk. Azt kanyarodunk. Persze, majd biztos. Hülye vagy te, majd a nagy ívbe fogok kanyarodni, barom. Azt mi lesz? Semmi. Égyni. Mindegy, sikerült. Elfelejtettem bekapcsolni a lámpinyont, aztán később majd baj lesz belőle, a beesteledik. Hát mondjuk ne esteledjen, mert lesz nem ulas. Na most azt hittem elállt az eső. Jó van, az elment. Nem érdekel a többi, üt meg már nyomhatjuk. Az igen, hát így kell lesz. Hát igen, gyerekek, nem ma kezdtem. Hanem mondjuk tegnap, de nem baj. Na. Ó, de jó. Anyám, kicsit jobban kellett volna kanyar, csak kicsit csúszik a kormány, na mindegy. Az nem az én problémám, mondjuk de. Na itt már lehetek 100-al, érted? Kibaszott eső van, az nem számít. Azt mondja, hogy 100-al mehetek. Finoman kanyarodunk, nyomjunk neki, mint az őrült, érted? Mint süket a csengőt, érted? Na az mi abba, anya, izéért? Ja? Mi a, kipucolják éppen? Nézzek, a zsaruk pucolják ki. Az igen? Nem semmi. Hol vagyunk? Milyen országban? A rablózsaruk országa? Mi ez? Na mi van? Szintet lépett a csajszí, ez az! Ott az nem semmi, ez az én csajom, már nem úgy, ahogy meg félreértse nekem a Jolika, érted? Nem úgy, csak érted, na. Mégis egy csaj, mégis nekem dolgozik, érted? Logikus, nem? És akkor azért a csajom, nem? Vagy így nem mondható? Vagy nem? Vagy igen? Vagy hogy van ez? Nem baj, nem szórakozunk. Új. Hát nem szeretem, mikor sötét van. Akkor sokkal csúszósabb az út. Ez nem tudom, hogy ez nem logikus, de így van. Na jó van, most álljon már ez az eső, mert már nagyon unom. Már tegnap is untam, bassza meg. Na, mondjuk tegnap nem volt eső, de... Ja, mostában túl sok eső van a rohadt életben, és benne van a francban, a derekamba a görcs! Másból lenne görcs a derekamba, de mindegy most már. Ez az. Kicsit lejjebb csúszna meg előre, és akkor érted már. Jó van, most már 2 óra van még hátra? Mindegy, megcsináljuk. De álljon már ez a rohadt eső, mit gondol, mi a tökön van? Azt hiszi, hogy ezért nagyra akarok nőni, vagy mi a szar? Istenem, nem hiszem el. Jó van, láttam, hogy jössz, barom. Majdnem megszívtad. Mondjuk aki mögöttem jön, az most megszívta. Na, itt hogy kell menni? Aha, ide kell menni. Jó van, figyeltem én. Azt hitted, nem figyeltem? Mi ez a szar? Ó, bazd meg. Na mindegy.
Ilyen utat még életemben nem lát. Na, kijön ez a barom elém? Nem, hála Istennek. Pedig ennyi barmot, ami tényleg az utakon van, azban nem semmi. Jó van, álljon már ez a kurva eső, én nem tudom, mit csinálok. Ez nagyszerű. Fú, gyerekek, na mindegy. Jó, hát azért van minden. Jó, hát itt most legurulunk, 1000 milliárddal. Nézd meg, milyen szoposz, vagy mi volt ennek a neve? Bazzeg, ez már megint milyen, mi a tököm ez? Mit ástak, mi van itt? Öcsém, nem hiszem el, mi van itt? Atomsiló, vagy az szar? Öcsém, mit építettek ide? Az még föl is buckázok nekik. Marha rép. Várja. Elállt az eső. Nagyszerű. Vaj, viszkel a hátam. Mert most nincsenek szúnyogok. Vagy legalábbis nem tudok róla. Kikergettem őket. Na, ezt szeretem. Kés vidéki falucska, érted? Végigmenjünk 1 milliárddal. Ne zavarjuk őket, szegényeket, érted? Na, hol vagyunk? Faszom, Laporocseszká, mit tudom, mi volt kérve, nem is érdekel. Na már csak másfél óra van, aztán ott vagyunk. Azt leadjuk a cuccost, érted? Leadjuk a cuccost. Lehet, hogy túl gyorsan megyek? Lehet, hogy nem érdekel? Na, hídon megyünk keresztül, na ez már... Azt hol vagyunk, hogy hídon megyünk keresztül? Ez a gázmező, vagy mi ez? Mi az a csőt mellettünk? Szennyvíz csatorna? Hoppá. Kicsit gyorsan megy. Nem, várjál, rossz helyen vagyok. Hát nem Angliában vagyunk, gyerek. Hát mit csinálsz? Bolondja vagy? Na ó, ez a civilizáció. Meg egy szeméttelep mellettünk, na gyönyörű. Jó, mindegy, nem is érdekel. Jó van, tudom, fordulok jobbra. Aztán fordulok balra. Mindegy. Na, ez így király. Na, húzzál bele. Jó, majd meg... várja. Jó van, hülye gyerek, leszarlak. Azt hittem nem erre jössz. Általában nem erre szoktak jönni, de most erre jöttek. Hát ez van. Ez van. Lehet az is, hogy kicsit fáradt vagyok már. Nem baj. Mit akarsz te? Ez honnan jötted a baj? Jaj, húztam magammal? Nem ez a fasz volt, aki... Mindegy, nem is érdekel. Érted, sem vettem a hülyét. Az volt, hogy magam... Én nem tudom, mindegy, nem érdekel. Lehet nem is erre akart jönni. Mindegy. Na, hova megyek már? Jó, mindegy, úgyis tele. El kell menni erre. Ó, már jön a kolléga. Ez az. Na. Azt mondja, 80-nal lehetett volna, hogy felmenni? Azt a kurva. Meg felmegyek ezzel 30 izével. 40 meg 50 izével, vagy a tököm. Jó, minden nem is érdekel. Ez az. Ez az enyém, mind a kettő az enyém. Mindenhol én megyek. Ó, ez meg most. Erre kell mennem? Ó, de jó. Jó, hát akkor erre megyek. Itt is mehetnék 80-nal, érted? Ezt megyek izével. 60-nal. Most már 80-nal megyek. Mert bevesszük a kányát, így, meg nyomjunk egy izét. Gázfröccsövé csovát. Na, most már mindjárt megérkezünk. Na. Hát ide, hát jó. Nézzek, az is átjön a baromja. És akkor így most miért, ez most még miért jobb neked? Hülye gyerek. Hát nekem mindegy, én erre is mehetek. Azt hiszitek, nem? Na nézzek, a barom átmegy. Baszki. Hú, de jó. Új. Az igen. Hát majdnem megszívtam. Nézd meg. Na mi van? Na mit akarsz, te hülye? Ez most mit akar? Jó Istenem. Na de jó, befutott egy dugóba. Dugóba jutottam, nagyszerű. Örülök neki. Ó, de jó.
Na jó van. Biztos érdekel majd engem. Nézzek, hogy beindultak. Hát ide, így már jó akkor. Akkor menjetek. Azért csak fékezget ez a barom. Az anyádat már, hülye vagy te? Hűha. Hoppá. Na? Hát te mitől féltél, te barom? Hát nem volt előtted semmi. Jó van hát. Jajjaj. Na, mindegy. Mindjárt ott vagyunk, az kész. Ó, el ne vigyem a kis izét. Motorovicsovát. Jó van. Milyen Vitten, Tontin, hova jöttem már? Ez is táloljátok, nem figyeltem oda. Nem Marosvásárhely, vagy mi volt, amit azt mondták, hogy oda kell mennem? Jó, mindegy. Nézd meg a sok hülye itt, most meg előtte itt szarakodik. Ja, de már látom a végállomás. Az anyádat. Marosvásárhely, nagyszerű. Hoppá, hülye gyerek, nem tudtad mi? Azt hitted, hogy nem tudtad mi? Hát igen. És akkor itt mi van ilyenkor? Az anyádat, remélem piros kapnak. Idióták. És nem tartanak fel engem. Na mit akarsz? Majomrépa! Idióták. Ó, de jó. Nem látod, hogy arra akarok menni? Hülye. Barom. Vicc. Na, beférünk? Hát remélem. Na, erről ennyit. Na, kinyílik, mire odaérek? Ó, pöpec. Na. Jó, na itt vagyunk. Na, mutassad, hogy mi, hova kell állnom. Jó, nézzük. Jó van, oda be tudunk állni. Na, elmegyünk emellett a szár mellett. Az a lavor cargo, vagy a cargo, vagy mi van, hopp, egy kicsit lelassítunk. Na. Egy, na. Így kellett csinálni. Így kellett. Na. Ez is megvolt. Na nézzük, hogy mi lesz ebből. Jó van. Alakul ez. Mint pupos gyerek a prés alatt. Na. Úristen, mit tudunk innen elvinni? Fogalmam sincs. Itt vagyunk Románia közepén, mondjuk ez mindegy. Na. Azt mondja, hogy most mi a fasz van? Gyerekek. Itt volt valami nagyon... Ez mi volt ez? Meg ez volt, ugye? Az meg lemegy Törökország. Nem, Törökországba nem megyünk. Szófia. Nem megyünk Bulgária. Pozsony, megyünk vissza Magyarba. De jó, azok szarutak. De hülye vagyok, hogy erre megyek. Nyugatra kell menni, gyerekek. Nyugatra. Van itt Bukurest is. Nem. Pozsony. Mindenképpen Pozsony. Na jó van. Mindenképpen Pozsony. Azt tuti. Ó, gyerekek, ez így nem viszem. Ó, hát ez sírság. Jó van, na. Most azt hiszi, hogy tudtam, hogy ki akarok menni. Így. Na nézzük. Ó, csak ez egy van. Jó, hát akkor már viszem is. Na, honnan? Aha, látom. Hát akkor innen rámegyünk. Rámegyünk, gyerekek!
Mint gyöntjük a takonyra! Ez az. Menjél már te! Barom. Mi van? Még nem vagy alatta? Azért. Csodálkoztam. Jó, felkapcsoltad magad, barom? Igen, jó, hát akkor menjünk. Csá. Jó, hogy ezért... Ó, de jó. Nem figyeltem, hogy ilyen szart kell szállítani, na mindegy. Most már mindegy, elvisszük. Jó messzire kell vinni. Ja, hogy erre kell menni. Ajaj. Ne vigyük azt a táblát, jó van. Jaj, na jó van. Na. Igaz, hogy nem látjuk a táblán, akkor kétharmadát, de nem baj. Azt a rohadt. Mikorra kell oda vinni? 1000 év múlvára? Na mehetünk amúgy, mert már az a megálltott, akkor tudja, hogy mehetünk. Azt mondja, hogy akkor nekünk menj 12 óra. Ó, Jézus, aludni kellett volna. Mindegy. Nem baj, csak menjünk innen, mert ez rettenet. Mi van? Mi adjál már, nem jön semmi. Miről beszélsz, barom? Minek piros vázzák, hogyha nem jön semmi? Fű, gyerekek. Valami vonat ment itt valahol. Ja, értem. De mi ez? Határ? Már itt vagyunk a határa? Vagy mi a szar ez? Mindegy, nem is érdekel. Nem is értem. Ez is határ. Mindegy, legyen. Milyen 50-nel kell menni, bazd meg? Jön valami? Nem látok soha, hogy már 80-ra lehet menni. Ez az már fékez. Jó csinálod. Jó csinálod, hülye gyerek. Az is fékez. Jó csinálod. Jön a kolléga. Szépen így besorolunk ide. Azt nyomjuk neki 1000-rel. Cső, apám. Na mi van, gyerekek? Mi van, alszotok, vagy mi van? Mi van, bevettétek a izét? Xanaxot, vagy mi? Öcsém. Cső, de jó. Ó, anyám. Hűha. Kicsit éles kanyar, de megoldj. Már megoldottuk. Hát mondjuk úgy, hogy mindegy, megoldottuk. Ez az. Fog ez menni, ha nem szarozunk. Új, de jó. Lesz már megint valami visszafordító. Visszaordító! Azt ordítja, hogy vissza! Na, mindegy. Mindegy, elmegyünk innen, mert elmegyünk Pozsonyig. De jó. Jó lesz ez így. Jó van, nekem már ide kell jönnöm. Nem arra, erre kell, de most már tök mindegy. Ez az. Na. Nézd meg, bazdmeg. 80-nal tudok itt menni. És ha nem, akkor mi van? Barom. Muszáj fékeznem, hát ez... Nem is értem. Jó, mindegy. Na. És még egy Direkt idegelnek engem. Direkt idegelnek engem. Forog, menjek vissza. Most nem lehetett volna máshogy megoldani, csak így. Nem hiszem el. Tökönbe már. Persze, fúgy. Miért nem tudok itt lemenni, bazdmeg? Le tudtam volna? Ja nem. Ez nem az a fajta út. Ja, hogy itt lehetne visszafelé is jönni. Hát itt ne jöjjön senki se visszafelé. Szétszedem a pofájukat. Na, ez mi az? Ja, hogy arra nem mehetek. Öcsém, már arra sem mehetek, amerre akarok. Hát ezt rohadékok. Akkor nyomom neki, nem érdekel.
Nézzek, mindenhol az a X. Ja, nem mehetsz arra. Miért nem mehetek, és arra akarok menni, akkor mi van? Hülye barom. Nem mehetek arra. Fúgy, valaki jön mögöttem. Kolléga? Hát nem, szerintem buszos. Ja, megint ott van az a hülye épület. Jó van. Na, ez hova visz? Part. Már megint ez a szar Jó van. Hú, apám, de jó. Nem baj. Na. Nyomjad neki, fiam, nyomjad neki. Na mindegy. Kéne valamit csinálni már mást is, mert ez a kaminyonozás, ez egy rettenet. Az meg bevétel nélkül maradt, ez marhára örülök neki. Azt mennyit gomboltak le rossz, mi? 196 000. Jó, mindegy, nem érdekel. Úgyis ilyen 600-akat hoznak, hát akkor. Csak ez még mindig nem elég egy izére, kaminyonra. Sokkal több pénz kell. Bizony, sokkal több pénz kell. Jó, hát kicsit lassan, de csak összeszedjük magunkat. Nem hagyjuk el magunkat. Hát szépen gyűlik a pénz, új a kamionyon. Ez így fog menni. Hozzák a lóvét, érted? Nekem. Ezért Annácska, meg a többiek. Így kellett csinálni. Ja. Na. Lakken, kukker, kakkerba vagyok. Mit tudom én, hol vagyok? Hát olyan, mintha otthon lennék, esküszöm. Teljesen. Hoppá! Kicsit átment a másik oldalra, nem mint nagyon érdekel engem. Ja, már megint ez a hülye ufós Mit tudom mi ez. Jó van, nem jön senki. Ha jön, akkor ugyanúgy... Hopp, ez az, fasza lesz. Na mindegy. Az a lényeg, hogy megvagy. Jó van, ez az, világítsa a szemembe, te hülye nap. Ennek is most kell világítania. Hú, azt a kurva. Na. Jaj! Bocsánat, csak itt igazítottam a dolgokat. Na. Jön egy kolléga mögöttem, de az már marhára nem érdekel. Most valakivel valami történt, nem figyeltem ott. Ezt a masinériát itt nekem. Na. Hol a francba lehetek? Szerintem még mindig itt vagyok, Romániába. Nem figyeltem, most sem mindegy. Szerintem Romániába vagyok, mert Romániába lehet 100-al menni, érted? A kaminyonoknak. Ugye megyek én 100-al, várják, csak nem tudom mi történt, de ez az a kék viharvert szar elment, jó, a másik az nem. A szívott, de nem azért szívott, mert direkt csináltam, nem csináltam direkt, csak de jó. Na jó, hát én itt megyek, engem nem érdekel. Na. Össze-vissza fékeznek a bármok. Ez az, kanyarodjunk csak finoman. Finoman. Hol lehet itt nyomni? Mit szórakozunk itt? Hűha. A túlzásokban azért ne essünk. Na most az a barom az mit fog csinálni, na? Na mit fogtok csinálni? Faszarcúak. Még ő se tudja. Jó, mindegy. Azaz, hülye. Jó, van mindegy, hát. Jó van, na mindegy. Na mi van, amigo? Hasta la vista, amigo. Barom. Megy össze-vissza. Nem tudja, hogy én jövök. Ja, mondjuk nem által kicsit lassítani, mert megint nézd meg. Ja, mondjuk nem érdekel. Ezt nézd, figyeld! Odalé! Odalé a csávot! Huhú! Beszartál, mi hülye gyerek? Mondjuk én is majdnem. Csí, apám.
Jó, hát mindegy, hát megpróbáltuk és sikerült. Hát így kell ezt csinálni. Bátra ki a cseresznye. Biztos arra megyek, mi hülye gyerek. Hoppá, hoppa cica. Jó, elfértem. Hát mindegy. Volt 2 tábla. Hát nem van ilyen, de hát az mondjuk minket nem érdekel. Mit érdekel engem 2 hülye tábla? Minek rakták oda, nem? Útba volt, hát. Hát nem oda kell rakni, hogy sem ahol útban van. Barom. Milyen elsőbség? Hülye vagy te? Ennyit erről az elsőbségről, marharépa. Na. Na, majd le a nap. Nem lesz ez így jó. Azt a rohadt. Kicsit benéztem itt a dolgokat. Jó, mindegy, hát van ilyen. Fú, jó, mindegy, megúsztuk, az a lényeg. Ezeket az utakat. Ki találta ki? De olyan, mint hogy te komolyan, milyen vidék ez, öcsém? Hát, de hol vagyunk benne? Hát, ez a 21. század. Itt 8 sávos strádáknak kéne lenni, nem ilyen hegyi utak, vagy mi a szar ez? Mezőség, turha, út, stálójel. Jó, hogy nem földút. Barom. Ez az. Mondjad meg, hogy mennyivel kell mennem, te hülye. Majd annyival megyek, amennyire akarok. Hát igen. Majdnem. Majdnem túlmentem. Nem baj. Még az utolsó pillanatban. Még az utolsó pillanatban. Megfogtam. Na jó van, meg lesz ez a fuvar, gyerekek, nem kell izgulni. Na! Kicsit eleszünk a befőt. Kavernyászunk itt, jön a kollega. Na mi van? De mi van? Nincs otthon senki? Nem várt téged senki? Hogy engem csak a Jolika vár, érted? Hát? Maradjál már, Jolika az. Aranyos. Jolikát szeretjük. Az igen. Tényleg hol vagyok én? Ez a Csomalunkban, vagy így megyünk fölfelé vele. Az igen. Az lesz itt út, majd látom. Király. Bocsika. Na de jó. Már megint valami faluba jutottunk. Nem baj, csak menjünk. Benyám még van. Nem sok, de lehet, hogy ezután majd... Hát lehet, hogy majd... Hoppá, megint körforgalom, de jó. Nem baj. Na mindegy, szóval lehet, hogy Benyáért be kell majd menni valahová. Jaj. Pá. Na, erről ennyit. Na. Ez az. Na. Ukulele zene. Ja? Kellett volna jelezni, de most már kész, nem érdekel. Na remélem most már faintos út fog jönni. Nem ilyen ilyen Genya út. Hoppá. Le nem menjek itt az útról, mert aztán bemegyek a Sussásba. Azt ez is le van zárva. Minden le van zárva, hát még életem. Nézzek, ott is. Mi ez? Útépítés, vagy mi a szar? Na akkor most jöjjön valaki mögöttem, baszki. Kicsit elcsodálkoznék. Jó, mondjuk jöhetett volna utánam is. Az igaz? Mindegy, nem érdekel. Na! 8 óra, anyám. Akkor reggelre megérkezek. Talán. De csak jön mögöttem valaki. Nem is egy. Nem baj. Hadd menjen, vagy hadd jöjjön, vagy hadd menjen, mindegy, nem is érdekel.
hogy itt legalább nem kell fizetni az útért, vagy legalábbis nem kérnek pénzt. Hogy eddig nem kértek. Na nézzük a hülyét, hogy villogtat. Ne villogtassál már, te barom! Mit villogtasz, te hülye? Mit akarsz, te? Marharépa. Nézd már meg. De oda vagy a izéddel. Elektromos szaroddal. Hűha. Azt mennyire kell itt vigyázni? Nagyon. Hú, gyerekek, nagyon vigyázni kell. Ha ember nyomja neki, akkor vigyázni kell. Képzelem mögöttem, hogy be lehetnek szarva. Nézzük, hogy te ide figyelj, ez a kamionos, ez mit csinál? Döntse már, hol megy. Hát én majd ott megyek, ahol akarok. Ennyit erről, édesapám. Hülye gyerek. Menj az a kapálni, ha bajod van. Ne velem foglalkozzál. Gyurmázad a répádat, hülye gyerek. Marhája. Na. Gyerekek, te zsibad a lábam. Nem baj. Na ez most mi a... Izéjél lassul. Jó, nem is érdekel. Ja, látom milyen lassul. Ez az. Ezt a furgenyát, ezt megelőzzük. A kollégákat is megelőzzük, aztán megyünk. Irány, horány. Na. Ez az. Őt is megelőzzük. Új. És még mindig van valaki. Azt a mindenit. Hát igen. Ha nekem menni kell, akkor menni kell. Akkor nekem itt nem... Ujjaj. Akkor nekem itt ne szórakozzanak. Az igen. Így kell a kollégát megelőzni. Hellóka. Van egy kis melóka, ez az, fékezzél. Te csak fékezzél. Én megnyomom a gázt, érted? Hoppá. Ajjaj. Nem, még nem kell benya. Hiába aggódok, nem kell benya. Ez az, na. De jó van már. Én nem tudom, hogy hova megyek, de nagyon megyek. Fú, de megyek. De jó vagyok. Fú, de jó vagyok. Na. Nem sokáig, amit látom, itt már lesznek gondok kanyarokkal. De mondjuk ennyivel még be tudom venni, legalábbis remélem. Ez az, csak tartani kell az irányt, kész, ennyi. Jó, hát ez sajnos ráfékezett, mert így. És elvileg, aha, muszáj lesz megelőznöm. Hát gyerek, téged meg foglak előzni, ha kell, ha nem. Így. Ajjaj, azt hittem, hogy beférek. Hát te nem fogsz már itt beférni, hülye gyerek. Hiába próbálkoztál. Nem azért előztelek meg. Jó, mindegy, úgyis 2 van. Egyébként. Azt hiszem. Csak nem tudom, hogy ez a barom hova fog menni. Mi? Jó van, értem én. Aha, oda, az nekem jó. Na várjál, te hülye gyerek. Azt hitted, hogy nem fogok arra menni, mi? Na mi van? Majom. Igen. Paszportú. Na mi van? Nyissad már ki ezt a kurva kaput. Nézd már meg a hülyét. Marha. Ellenőrizzetek, aztán húzzatok a getvába. Na jó, jó utat neked is, beléd is, hülye gyerek. Na, erről ennyit. Na, hát ez hamar ment. Hű, gyerekek. Jó van, már azt hittem, nem látok majd. Aha, csak szeretnél ott menni, ahol én. Na.
Jó van. Fasza. Jó, van már megvoltak az izgalmak. Mindjárt éjfél. Éjfél. Hova megyek már? Hát hova megyek? Jön egy ilyen trotyengátra, azt mindjárt félre rá. Nézd meg a hülyét. Bejött elém. Mindegy. Nem érdekel. Az is bejön. Mi van? Féltek a belső sávba, ugye? Ja. Amúgy meg el kell fordulni jobbra majd, figyelnem kell. Ja, látod, úgyis le van zárva, nem? Akkor neki megyek lezárásnak. Jó van, bocsi. Jó, bász meg, hát ne haragudjál már. Kurva anyádat, mindenki ezt szerette, barom. Jó, mindegy. De utálom ezeket az utakat. Össze kanyargóznak mindenféle szár. Idióta barmok. Nézd már meg ezeket a hülye idióta utakat. Hiába jössz, hülye gyerek, nem érdekel. Hát nekem mennem kell, mit képzelsz már? Azt hiszed, hogy lopom a napot, vagy mi a szar? De én nem érek rá erre. Kanyargós utakat, ez marrépa, de fáj a lábam, az is tárolját neki. Ennyit nyomni a gázt. Nem is tudom, mikor nyomtam utoljára ennyit a gázt, érted? Jólykát nyomtam ennél jobban. Nem őt sem, mert csak gázt nyomok egyfolytában. És a mást is kéne tényleg. Az jó, mert én nem arra megyek. Hello, hülye gyerek! Hát egy barom vagy. Hát akkor én erre megyek. Nekem mindegy, hogy mit akarsz te hülye, de én erre megyek. Hát azért se semmi az éjszakai fuvarozás. Komolyan nem hiszem el. Hát de... mindegy. Hol ennyi ember az utakon nem hiszem el. Olyan most vagyok a komolyan. Nem baj, nem érdekel. Megcsináljuk. 5 óra, 5,5 óra, nem hiszem el. Nem baj, ne izgulj. Nyomni kell. Most már nem is érdek, nyomjuk, érted? Nyomjuk neki. Ez az. Elfordulsz? Hát az jó, mindegy. Szerencséd volt, marha répa. Na már Szegeden vagyunk, király. Jó van, Szeged is jó. Szegeden vagyunk, akkor már jó. Ó, már megint kanyarogni kell össze-vissza. Na mindegy. Ez az. Ennyi barka, anyám. Még menni kell. Na, már jelzek a baromoknak. Nézd, az a kis szar is arra megy. Így. Na, elfordulunk? Hát. Miért ne fordulnánk el? Ha nem? Na. Jó, oké. Megnéztem, hogy mennyi van még hátra, nagyon sok. Úgy megnyugodtam, hogy tiszta ideg lettem. Na, így. Ja, még menni kell. Menjetek már. És legalább merre mész, te hülye? Ez az, mert én arra megyek. Csak azért mondom. Jó, hát gondoltam, hogy még bevágok eléjük, de nem sikerült. Hát, figyeljetek. Nem baj, elmegyünk most Pácsányba. Vagy innen még messze van. Lehet, hogy még át kell mennünk Budapesten is. Lehetséges. Mindegy. Hát az ott jön, de marhára nem érdekel engem. Azt mondja, hogy Szegednek itt most vége. Ennyi volt. Tán igaz se volt. Na. De megy a rock zene. A rock, meg a roll. Az utcáról. Ugye így van a szöveg? Én tudom én. Anyám.
Na mindegy. Na meddig kell mi? Ja, itt már jelezni kell. Egy pöppet fékezni, csak egy... Úgy, né. Jó, nem vittünk el semmit. Nagyon jó. Így szépen legurulunk. És nyomjuk neki, mint az állat. Huha! Kicsit bementünk a susnyásba, nem számít. Új. Ez itt a kolléga. Ott meg a másik kolléga, az igen. Szépen bejöttünk ide. Hát ez van. Na, utol tudjuk érni? Hát nem tudom. Nyomom neki. Hát én nyomom neki, de valamiért nem akar gyorsulni, lehet emelkedőn megyünk? Lehet. Mindjárt érjük a fénysebességet, aztán senki nem fog megállítani minket. Kibírja a gép a benyő? Biztos kibírja ennyi benyával. 4 óra, 4,5 órát, ez kibírja. De menjél már, ja jó van már. Már megy, ez jó van. Azt hittem, hogy nem megy, de megy már. Jó van, hát azok már nem fognak utolérni, az biztos. Ez az. Na erről ennyit. Ja. Jó van, jó ez az izé. Ez az oldal jó nekem. Na mindjárt megelőzöm a kárégát. Na jó van, menjél már. Nézd már meg. Kollégait. Igen, csak finoman. Csak finoman, ez az. Így kell ezt. Na mi van? Azt hittétek, mi, hogy nem tudtátok? Na, azt hiszem, ha hazamegyek, nagy fuvar után, nem most hazamegyek már, akkor leállunk majd egy kicsit pártizni a haverokkal, sörözni, meg jó kis vörösboros mára pörköltet fogunk csinálni Bográcsban! De jó lesz, azt a mindenit. Azt a paszta, cipőpaszta. Az jó lesz az. Az ám lesz egy finom dolog. Kis házi nokelli van, mert Jolika megcsinálja nokelli. Nokelli tud csinálni. Jó van, ne dúgjál már, te hülye. Annyival nem is mentem. Na, szóval jó kis nokelli. Kovácsolt uborkával. Új, de szeretjük azt. Na, te meg itt akarsz csinálni, mész a izébe. Hát akkor menjél, csá. Akkor csá, barátom. Na. Az is villogtat, mindenki villogtat, itt bármok ezek. Na jó van. Már nagyon késő van. Nem baj, mi nyomjuk. Lehet ennyire nem kéne nyomni. Vagy mégis? Ja, vagy mégis. Azt hittétek, hogy én nem tudom mi? Hát ennyi. Ennyi, kész. Ennyi erről. Látjátok? Nekem aztán mondhatják, hogy túl gyorsan mész, micsoda? Mi az, hogy túl gyorsan megyek? Alig megyek, hát ez a baj. Ez a baj, hogy alig megyek. Mennek ezek itt, érted? Kollégák? Milyen kollégák ezek? -2-vel mennek. Hát figyelj gyerekek, hát mikor ér meg? Meg fog rohadni, amit visztek. Főleg, hogyha ilyen felirat van rajta, nem is tudom elolvasni. 3 szög, meg 4 szög, meg körszög. Hát, vagy Na ez is el akar kanyarodni. Hát én mondjuk nem megyek tovább, mert arra kell menni. Nézd már megint bukkanó! Idióta! Ó, várjál. Le kell lassítanom. Új, visszafelé kell mennem, mert hogy van ez? Hogy tudok én, így nem tudok menni. Aha. Hát mindegy, de mégis tudok. Hát van ilyen, azt hittem, hogy nem tudok, de tudok. Na. Ja, hát mondjuk
Ha én vagyok döcsiba, hogy ne tudnék? Jaj, gyerekek, ó. Fú, apám. Értitek? Ez a szakma, értitek? Hagyjál már. Nem, akik ott az irodában sunnyognak. Hagyjál már. Ott bújnak ott a mögé, a monitorok mögé, érted? Ez a munka, értitek? Ez. Hoppá. Így menni, mint az állat. Vinni a cuccot, érted? Itt sokkal hamarabb odaérek, azt így nézek, hogy te hogy a faszomban? Mi ez? Hogy? Hát így, érted? És akkor mindig jön valami pluszjat, értitek? Hát mindig van ilyen, mindig van ilyen. Nem sokára ott leszünk. Mondom, reggelre meg is érkezünk. Jaj, de jó lesz. És nem tudom, hol vagyok, de majd megtudom. Nem is figyeltem, biztos kiírta. Vagy nem. Hát ez a Budapest. Mindjárt kiderül. Azt írja, hogy Pécs, Wien. Miről beszéltem arha? Jó, minden nem is érdekel. Pécs. Hát hogy mennék még arra? Nem lefelé megyek, felfelé, te hülye. Na jó, mindegy. Nyomjuk neki. Jó, eznek nagyon akarják itt a izét. Lefotózni engem. Hát engem lefotózzanak, érted? Majd megmondom nekik, hogy én nem fogok hozzájárulni. Mit képzelnek magukról? Lefotózni. Ne már az anyájodat! Bolondja. Hát megint esik, hát ezt nem hiszem el. Hát én még ilyet nem láttam, megint esik. Jaj, de jó. Azt se tudom, hogy miért esik ennyit. Hát most nemrég esett. Mondjuk a túlzás, de... Ajjaj, gyerekek. Új, pótkocsi gec van. De gec van. Ajjaj, gyerekek, itt a vége. Jó, nem, de... Semmi baj, megoldjuk. Pótkocsi, hogy rohadjál meg, bazd meg. Pótkocsi. Jó, hát egy kicsit megcsúsztunk, hát. Nem baj. Nézegesség van. Még van helyük elmenni mellettem. Nézzétek meg. Az igen. Nem baj. Ha mondtam, hogy nem kell így menni, én mondtam. Vagy hát nem úgy mondtam, hanem azt mondtam, hogy ha ennyire megyünk, akkor megtörténik ez a dolog. De most már ez sem érdekel, gyerekek, ez sem érdekel. Már a scoopos se érdekel, vagy hát tekem ez. Ez az. Na mindegy. Ez a két és fél óra már simán levezetjük. Mondjuk lehet nem kellett volna így menni, mint az állat, de hát... Hú, nézzem, mindenhol ég a villám. Mi van? Nem tudtok aludni? Istenem, nézd már meg! Hát mindjárt reggel van. Ezt nem tudtok aludni. Marha répák. Jaj, hova megyek már? Ez megint minden nem is érdekel. Megint össze-vissza nézek, minden szétszart. Bemegyek Benyáért. Ha ez benzinkút egyáltalán, és nem csak pihenő. Benzinkút, jó. Benzinkút, igen, jó van. Akkor bemegyünk egy kis Benyáért, mert... Már nézem, már megint kezdődik. Még lassabban megyek a kelleténél. Jó van. De hol a leágazás? Vagy leágazás? Ott a benzinkút. Tessék. Én már jelzek, mert valahogy itt ki... apám, majdnem félrementem, vagy hogy mondják. Jó van. A faszom se fog... Nézd már meg! Ez most komoly barom. Nézd meg, beállt elém. Ja, lehet, hogy nem is tudok menni. Baszki. Mindegy, itt megállok. Állj! Melyik fog előbb elmenni? De szerintem csak ott tudok tankolni. Aha, itt nem is tudok tankolni. Átanyájodat.
Na mindegy. Na menjél már barom, tankoljál már gyorsabban, na azért. Á, Istenem. Na mindegy. Jaj, de jó. Úgyni. Na töltsed meg. 470? Az király. Nem hiába, nem hiába. Magyarba vagyunk. Nem úgy, mint az múltkor voltam, hol voltam, 790 vagy nem tudom mi volt a jó marinére. Mehetünk? Jó, menjünk akkor. Esik még? Aha. Persze. Na mindegy. Esik még, jó van, hát akkor eső van. Na mindjárt meg vagyunk. Már csak 2 óra, nem egész 2 óra, aztán már ott is vagyunk. Jó. Na! Hát az jelezzük. Na jó van, te barom, akkor nem nézd már meg. Ez nem is barom, ez kiengedett. Jó van, na bocsika. Mindjárt lesz egy kis csocsika. Na jó van. Amúgy is el tudsz menni mellettem. Ez az, menj el, barátom. Te elmehetsz, rendes csávó vagy. Na ezt már így bírom, látod? Ezeket bírom, ez jó fej. Hát de jó fej vagy. Stálójál, jó fejbe kéne rúgni. Na mindegy. Ez egy jó csávó volt. Ugye kiengedett, nem szarodott. Azt mondta, hogy szerencsétlen, mondd menjen. Na hát mentem is. Ha nem kell 2-szer mondani. Se 3-szor. Ez a rohadt eső, olyan nehezen tudok kanyarodni benne. Aj. Na mindegy. Az lenne jó tudni, hogy most oké, hogy ennyi az idő. Hogy mikorra kell megérkezni. Sose nézem, én nem tudom, sose nézem, mikorra kéne megérkezni. Opa. Hát azért ez nem igaz. De volt, amikor néztem, hogy na ez mi a faszom volt, nem mindegy. Szóval néztem, hogy milyen napokra kell, vagy hogy is volt, hogy volt így, azt hiszem, hogy ki, hogy egyik nap este től másnap reggelig időszakban kellett valahogy megérkezni 3 nappal később. Na itt mi folyik, kérem? Mi folyik így gyöngyösen? Ajaj. Jó van, befordultam. Hát mondjuk úgy, hogy befordultam. Ezt a hülyeséget? Na mindegy. Na jó van. Ja, itt van a haver. Aki beengedett. Na menj, elengedlek. Na mész, ha barátom, mész, jó van. Meg besorolok mögéd, jó? Ha kell, ha nem. De lassan megyek. Meg nem is csodálom, de ez nagyon durva a gyerekek ez az eső. Nagyon durva. Olyan dolgokat produkál, hogy ezt nem tudod, ilyen vízátfolyások, meg mit tudom én, mik vannak, értitek? Azt csodálkozunk, hogy megcsúszik a káminyon. Na ez jó. Ó, mit csinálok már? Nézzek, meg mögöttem beszarik. Nézi, hogy jaj, szórakozom, mit csinál ez? Ha megyek! Hopp, az a nyájodat! Nézd már, mi a faszom ez itt, idé? Kínai turisták, vagy mi? Vakúznak? Ó, itt van a csávoka. Vaj, nehogy belemenjek szerencsétlenbe. Rendes volt velem. Ő is arra megy, amerre én. Jó van. Nem merem nyomni, vagy nehogy belemegyek hátulról szerencsétlenbe. Az igen! Az igen! Ez az, de jó vagyok. És nem is fékeztem, gyerekek. Lehet azért húztam meg. Az igen! Jaj, de fasza! Az egy bírom a vezetést. Az igen, az fasza volt. Hát jó, van ilyen. Boniem? Na. Pap, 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 parap, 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 pap, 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 parap, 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 pap, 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 parap, parap, parap.
Na, erről ennyit. Na. Na, most megyünk át a határon, nem? Hú, de lassítanom kell, mert már gyorsabban megyek a kelleténél. Hát jó, csak egy picit. Úgyis itt kell maradnom. Na mivel Annácskával? Megint nem talált munkát, biztosan a kurva eső miatt van. Tuti. Az eső ilyen egyébként. Na mindegy. Szerencsétlen. Nem is értem. Egy ilyen jó kinézetű csajszi. Nem értem, hogy miért. Hát mindegy. Na mindjárt ott vagyunk most már. Tényleg. Hát csak órák kérdése, azt ott vagyunk. Lehet el is fog állni az eső. Hát nem biztos, de lehetséges. Na. Csí, az anyájadat. Fű. De utálom az esőt. Meg a szelet, meg a havat. Ezek Amerikában. Mondjuk lehet ott is esik az eső. Ó, már látom, hol kell menni. Egy pinnyalatra láttam, egy pinnyalatra. Ó, nézzétek már, hogy világosodik. Bratislava azt mondja. Nem Pozsony. Marharépa. Az ukulele, az kell nekünk. Így kell. Ez tipikus ilyen napfelkelte zene. Érted? Tovább kell menni. Nem Verszát, nem, mondjuk mehetnék arra. Az igen, ez mi volt? Kijössz meg? Na jó van, szerencséd van. Marharépa. És mindig esik az eső. Az Istán olyan neked, mikor fog elállni. Úgy látszik, ez ilyen esős korszak, időszak, vagy hogy hívják. Jó van, nem érdekel már. Óvatosan kell. Azt hittem befordulok itt, mert tényleg azért nagyon durva ez az eső. De most már mindjárt ott vagyok. Leadom a melódiát. Jó van. Barátom hívott Amerikába. Most ott is van, gyerekek. Amerikába. Azt mondja, hogy hát azt mondja, hogy dolgozok ott egy kicsit. Hát én nem tudom. Na mindegy. Hopp. Itt el kell fordulni nekünk jobbra. Ha mindegy, hogy csak el kell fordulni. Úgy, né? Nagyszerű. Hát akkor neked is piros, bazd meg. Én azt hittem, hogy zöld. Nézd már meg a hülyét, az meg nézd, hogy tutut, baromrépa, tutut. Mindegy, nem is érdekel. Csak nem áll el az eső, hát mindegy, hát nem, hát akkor nem. Engem nem érdekel, én ide jöttem, az kész. Ez a Foss Speed. Lehet, hogy nem mentem túl. Na nézzük, hogy mit tudunk csinálni itt. Azt mondja, hogy menjek oda. Jó, hát akkor én oda fogok menni. Na! Szépen, csak nyugodtan. Mint a félőrült, szokták volt mondani. Na! Szépen begurulunk. Így. Mint a mi se lett volna. Hopp, kicsit túlmentünk, de mégse. Megnyomjuk a lekapcsolást. Azt várjuk a csodát. Na. Ez az. Hát nem léptünk szinte, de nem is érdekel. Annyira jók vagyunk, hogy nagyon jók vagyunk. Na még azt még megcsináljuk, hogy megnézzük, hogy gyerekek. Megnézzük, hogy mit tudunk innen vinni. Jó? Azt mondja, hogy itten vagyunk Pozsonyban. Na nézzük.
Nem, szó sem lehet róla. Dehogy megyek. Én ugyan nem. Ez sokkal jobb. Tessék! Ausztria. Ez a legjobb, gyerekek. Mi a szart kell? Kazán alkatrész. Hát az nem szarozik. Jó nagy cucc. És ezt el tudom vinni? Hát nem. Mi a tököm ez a csík? Nem tudom elvinni? Ez mennyi egyébként? És 45 tonna. Mi van? Ja, hogy a méretei és még 45 tonna. De mennyit tudok elhúzni? Na, meg kéne nézni az izét. Nézzük meg a... Mennyit bírunk? Mennyit bír a járgány? Camion? Nem. Hol van sofőrök? Garázs? Kamionok, ez kell nekünk. Jó, ez az enyém. Ugye? Igen. Ó, de jó képű. De cibá. Na. Azt mondja, hogy? Hát itt kurvára nem látom. Itt mi van még itt alul? Nem látom, mi van itt még alul. Jó, minden érdekel. Ja, itt van, csak rá kell menni. Azt mondja, hogy... Igen. Igen. Hát ez nem sokat segített. Szerintem ezt elbírjuk vinni. Szerintem. Próba cseresznye, most azt mondják, hogy hülye vagy? Jó, megnézzük, jó? Na még egyszer. Oké. Hát ez biztos, hogy ittem. És ez volt? Ez, igen. Na, próbáljuk. Ó, igen, itt a lényeg, igen. Azt mondja, ja igen, itt tudjuk megnézni, hogy azt mondja, túlsúlyos rakomány. Igen. Jó, de mi a probléma? Azt mondja, nehéz rakomány fogsz mondhatni, ellenőrizd a kamionod jelenlegi kiépítését, hogy biztosan megfelel a feladatnak. És igazán mit csináljak? Azt mondja, hogy tengelyek száma. Hát ez kell nekünk. Nehéz lakományok szállítása nélkülözhetetlen paraméter. Jó, igen, és? De ez honnan tudjam, hogy jó ez nekem? Azt kéne megnézni, hogy mi van akkor, hogyha fejlesszük a kamiont. De fejlesszük a kamiont, akkor be kell állnom valahova, nem? Hol tudok én itt beállni valahová? Fejleszteni a kamiont. Itt. Azért is szembe. Nem, ez kamion, itt tudom. Aha. Uha. Hát. Ja. Bemegyünk ebbe a szerelőbe. Így. Jó? Bemegyünk ebbe a szerelőbe, úgy né. Kifordulunk innen erről a helyről. Hát... az igen. Nem baj, kifértünk. Ez az. Így kell ezt csinálni. Úgy né. Reméljük nem jön semmi szemből. Jó, ott nekünk zöld van. Reméljük, hogy mire odaérünk, akkor is zöld lesz. Igen, stimmel. Így, né. Ó, mennyit kell még menni? Ja, csak annyit. Jó, itt is zöld. Nagyon jó. Így, né. És most? Ja, itt izé. Jobbra. Nagyon jó. Így, és akkor befordulunk ide. Ott van a villáskulcs. Azt mondják, hogy ez a mi helyünk. Úgy, na javítás. Nem javítás, de hogy kell javítás.
Na, azt mondja, hogy mi az, ami megnöveli a... Te mit tudsz? Aha, de a manőverezés az nem lesz olyan nyerő. De a rakomány túlsúlyt, azt jobban bírja. Ez sokkal jobb, nem? Igen, a manőverező képes az jobb, de a rakomány nem jobb. Ez viszont igen. Hát lehet ez kéne. Hiába az a legdrágább, de úristen, 21 millió. Az igen, és mi az, ami még jobban bír? Nézzük csak, hogy ez. Ja, bocs. Jó, oké. Ez a túlsúly. Aha, de most ez van rajta, nem? Hát ez van kipipálva, ez van benne most. Hát, akkor mi a probléma? Ja, hogyha ez lenne? Ja, igen. Igen. Jaj. Motor. Ez van most. És ha ezt rakjuk, akkor... Jó, hát az nem segít semmit. Jó. Azt mondja, hogy a váltó az nagyon szarít. Na, ez a váltó, ez segít. De igazából, ha jól láttam, ez segít a legjobban. Ez. Hát a manőverezés az nem lesz majd, azt majd valami mással fogjuk. Igen, mert ez itt, mondjuk az emelkedőt is jobban bírja. Aha. Normál rakomány. Érdekes. Mondjuk ezt nem tudom megvenni, de ezt igen, ez ilyen szart jelent. Figyelj! Alja, értem. Hát az nem lenne túl jó, nekem ne állítsa vissza. Jó, ez viszont itt mutatja is nekünk, hogy ez bírja a cuccos. Na. Nincs elég pénzed, mert 21 000 nincs. Miért nincs elég pénzem? Miért nincs elég pénzem? Milyen 59 000? Hülye vagy te? 21 000 ír. Milyen 59 000? Várjál csak. Nem baj, nem érdekel. Na még egyszer. Így. Ez. És ez. Nagyszerű. Azért volt az úgy jobb. Aha, értem. Hát ez túl sok. Igen. Ez milyen 52? Igen. Nincs elég pénzed. De én ezt nem de én nekem csak ez kell. Milyen? Megint ki kell lépnem. Vagy valahol lehet, hogy vissza lehet, de nem tudom, hogy hol lehet. Oké. Jó, mindegy, hagyjuk a francba. Még egyszer. Jaj, szivat ez engem, ne szívassál, vagy 50, ne szívassad, jó? Gyorsan megveszünk, hol vagy? Ez. Így. Ez az. Na most megnézzük. Jó. Vissza. Így. És akkor most megnézzük a káményont. Így.
Az van rajta? Mondom, hát remélem. Mindjárt kiderül. Hát most sokkal jobb a izé. Vagy várj, nézzük csak meg. Én nem ezt akartam, hülyeséget nyomtam. Azt akartam itt megnézni, hogy igen, így, jó. Hát a franc se tudja. Nem tudom, kész, nem is érdekel. Na nézzük, hogy el tudjuk-e vinni azt a szárt. Ja, egyáltalán van még olyan. Hol vagyunk? Itt vagyunk, igen. Aha, itt volt, ez volt az. Hát ezért mindig ilyen. Ez 45 tonnányi. De ez miért? Ja, hogy értem. De miért nem tudom elvinni? Hát nincs beszerelve az a cucc. Vagy hogy van már? Nem is érdekel. Elfogadjuk és kész. De hát itt van túlsúlyos rakomány. Aha, dehogy nem, nézzétek, hogy meg van növelve. Látjátok? Hát mekkorának kell lenni. Az a, hogy nem látom, hogy azt nem írja, csak az, hogy nem értem. Az a, hogy nem mutatja egyébként, hogy erre hiába kattintok. Hagyjál már, barom. És hogyha izé, hülye. Ennyit akarok vinni, és akkor mi van? Marharépa. Hűha, nagyon kijöttem itt, mondjuk, az igen, le vagy szarva, öcsém, de nem is érdekel. És hova kell mennem? Ja, faszomba már, idióta. Hülye vagy te? Ez a... Menjél már! Hát nézd meg, megáll a hülyéje. És akkor csodálkozok, bazzeg, hogy ázistálójátok. Menjél már, te hülye, de utálom, hát mit csinálnak ezek? Nézd már meg a marharépát, hát mit csinálsz, te barom? Megáll, indul, megáll. Hülye. Ezt a hülyét, bazd meg, na mindegy. Ez olyan hülye, bazd meg. Na. Nem is értem ezeket a baromokat. Ja, itt van. Nem tudom, mi a baja egyébként. Miért nem tudom én ezt elszállítani, vagy el tudom én, csak nyavajog. Hagyjál már engem ezzel a szarral! Jössz a kurva, az igen! Oda nézzétek, azért ezt megépítik nekem itt. Na jó van gyerekek, most már. Az igen, nézd már meg, figyelj már. Az igen, még a tévé is ott van. Na ide figyeljetek, köcsögök, na ezt figyeljétek már. De mit szóltok hozzá, mit viszek? Űrhajót, értitek? Űrhajót viszek. Te mit lobálod a kedet, te barom? Kell takarodjál onnan, hogy menjessek tovább. Na most mi a faszomba jöttök be? Jó van. Igen. Lesz kísérőautó, jó, légy óvatos, oké, útinformja, jó. Ehhez hasonló különleges szállítmányokra nem vonatkozik a piros lámpa. Ez az. Legtöbb esetben első, igen, jó van. Megbízással játékát, nagyszerű, mint normál, jó van. Fuvar során mindig tartsd be a következőket. Bazeg, ne köpjék ki az ablakon, értem én, ne húgyassz ki, tudom mi, ne ütközz kísérő autókkal, tarts közöttük a járművedet, valamit rakom. Bazd meg, jó van. Ne hagyd le a meghatározott útvonalról. Még töltő állomásokhoz, pihenőhelyek, jó van. Hát, jó van, nem érdekel. Tartsd be az első kísérőautó által diktált sebességet, jó van. Figyelj el, járművedet, előző forgalom, igen, igen, több, jó van, nagyszerű. Tartsd be a sávváltás menetét. Bázd meg! Szülje ez. Mi a szar az? Beáll, jó, beállasz oda, és én meg beállok mögé. Aha,
Ha nem követed ezeket a szabályokat, különleges megbízás sikertelen. Anyát! Tehát a hátsó beáll mögém, oké, bezár, aztán beáll az első. Hát várd meg, én csak az elsőre fogok figyelni. És amikor befordulod, akkor én is bemegyek oda. Jó van. Jó van, értem én. Hülye barom. Jó, mindegy, leszarom. De most azt nem értem, ez a kurva kísérő, az miért ment az egyik erre, a másik arra. Jó, mindegy, hagyjuk. Egyáltalán kiférek egy? Áj. Gyerekek, majd innen fogjuk folytatni. Hát majd biztos, hogy ma nem fogjuk. Most de állapotban vagyok, gyerekek, hogy nem lehet. Ja igen, ezt a... Na! Na most mi? Ja, mentés, jó van. Ide. Milyen... Azt mondtam, hogy ezt mentsed, te hülye. Persze. Hol volt te eddig, hülye gyerek? Nem azt akarom megnyitni, te barom. Hanem innen, na. Akarok hazamenni már, na Jolikához, hagyjatok már békén. Most mi a bajod, bazd meg? Most... Na még egyszer, korábbi állás. Igen. Ja, nem akarom betölteni. Nem akarom törölni, te hülye! Húha gyerekek. Na, nyugi van. Tehát ez... Jelenlegi játékállás. Ez most melyik? Ez most az. Felülírja? Igen. Most mi itt a probléma? Ki akarok lépni? Vagy eddig is volt ilyen? Vagy én nem tudom, vagy mi? Zavar engem össze-vissza. Na. Most, hogy kiléptünk a picsába, most akkor mehetünk a francban. Szevasztok! Na mi van már? Most leállt, vagy nem állt le?